Megnyitod a konkurencia oldalát, terméket nézel, az ár jónak tűnik, de mi van, ha olcsóbban is megszerezheted? A mi bővítményünk kideríti helyetted, keresgélés nélkül, időpazarlás nélkül, ablakváltás nélkül. Elég megnyitni a termék részleteit vagy bemásolni a kódját, és a jobboldali panelen azonnal látod ugyanazt a terméket a mi kínálatunkból, gyakran olcsóbban vagy jobb alternatívaként. Maradsz az oldalon, amit ismersz, de új lehetőségeid vannak. Nem kell kattintgatnod a webshopok között, árakat összehasonlítani, időt veszíteni. Mi megmutatjuk a jobb választást, rögtön itt, felesleges szavak nélkül. Csak időt és pénzt szeretnénk spórolni neked, mert a döntésnek gyorsnak, okosnak és kényelmesnek kell lennie. Jogod van jobb ajánlatot látni. Töltsd le bővítményünket, hasonlíts azonnal ott, ahol vásárolsz, spórolj minden vásárlásnál, és mindig legyél egy lépéssel előrébb. IAG Parts. Másképp csináljuk, neked csináljuk.